Mit tanácsol nekünk az ige az egymáshoz való kapcsolódásról? Az emberi kapcsolatokról a Bibliának a tanítása egy egész rendszer. A legfontosabb az életben az, hogy hogyan kapcsolódom a másik emberhez. Jézus elmondta több helyen is, hogy ez a legnagyobb parancsolat. Az, ahogy szeretem Istent, és az, ahogy kapcsolódom az embertársaimhoz. Olvasunk ilyen gondolatokat is, hogy ha valaki nem szereti az embertársát, akit lát, akkor hogyan szerethetne Istent, akit nem lát. És az, hogy szeretem Istent, az abban manifesztálódik, abban jelenik meg, hogy milyen a kapcsolatom a saját embertársaimmal, a saját testvéreimmel. És azt gondolom, hogy ez egy olyan tanítási rendszer a Bibliának, olyan sok és szép és mély gondolatot olvashatunk, amiről tényleg érdemesen akár egy egész sorozatot végigvinni, egy egész éven át lehetne erről beszélgetni, 52 szombaton keresztül. Én most egy igét szeretnék elmondani, megosztani veletek, ami nekem sokat jelentett, amikor találkoztam vele először, és most újból előkerestem. A Filippi beliekhez írt levél második fejezetének az első 3 verse. Tehát aki szeretné velem együtt követni a saját Bibliájában, mondom még egyszer, a Filippi beliekhez írt levél második fejezetéből az első 3 verset fogom felolvasni. Így szól, tehát Filippi 2:1-3. Ha annak okáért helye van Krisztusban az intésnek, ha helye van a szeretet vigasztalásának, ha helye van a lélekben való közösségnek, ha helye van a szívnek és könyörületességnek, teljesítsétek be az én örömömet, hogy egyenlő indulattal legyetek. Ugyanazon szeretettel viseltetvén, egy érzésben, egy ugyanazon indulattal lévén. Semmit nem cselekedvén versengésből, sem hiába való dicsőségből, hanem alázatosan, egymást különbeknek tartván ti magatoknál. Szép ez az ige szakasz, ugye? De milyen mércét tár ez elénk? Úgy kezdi, hogy ha annak okáért. Ezt a 6 úgy is lehet folytatni, mivel. Mivel helye van Krisztusban az intésnek. Itt megnéztem a görög kifejezést, az intés jobban folytható úgy, hogy bátorítás, vigasztalás. Tehát itt nem arról beszél, hogy valakit ledorongolni, hanem vigasztalni, bátorítani. Tehát helye van Krisztusban a vigasztalásnak, a bátorításnak, a helye van, a szeretet vigasztalása helyett szerepel az, hogy szeretettel vezérelt rábeszélés, figyelmeztetés. Tehát, hogyha helye van a vigasztalásnak, bátorításnak, a helye van a szeretettől vezérelt figyelmeztetésnek, ha helye van a lélekben való közösségnek, a szívnek, vagy irgalom együttérzésnek, a könyörületességnek, akkor, mondja Pál, teljesítsétek be az én örömemet, hogy egyenindulattal legyetek, ugyanazon érzéssel, ne legyen versengés, ne legyen dicsőségkívánás, és egymást tartsátok különbeknek magatoknál. 10 dolgot sorol fel Pál apostol, megszámoltam. 10 olyan dolgot, ami tulajdonképpen arról szól, hogy hogyan kapcsolódom a másikhoz, hogyan kapcsolódom a testvéremhez. És azon gondolkodtam, hogy mennyire magas ez a mérce. Mennyire magas az, hogy ezt meg tudjuk élni. De én azt gondolom, hogy ha komolyan veszem és megnézem ezeket a konkrét kifejezéseket, hatatlan. De van mégis egy szó, egy név, ami által ez a mérce megugorhatóvá válik. Mi az? Hogy kezdi? Mivel helye van Krisztusban. Krisztusban ezek működni fognak. Krisztus nélkül pedig nem. Krisztusban lesz vigasztalás, bátorítás. Krisztusban lesz szeretettől vezérelt rábeszélés vagy figyelmeztetés. Lesz igazi közösség, a lélekben való közösség. Lesz irgalom, együttérzés, lesz könyörületesség. Lesz egyenlő indulat. Lesz egyenlő mérce. Nem lesz versengés, nem lesz dicsőségkívánás. És a másikat fontosabbnak fogom gondolni magamnál. Krisztusban ez lesz. Ez ígéret. Szép ígéret? Szerintem szép. Van még távolság a között, amit ez az ígéret mond, és a között, amit most élünk? Van. De a kérdés az, hogy akarunk-e felbuzdulni,
akkor ők azt mondani, hogy ez egy ígéret, és Krisztusban ez megtapasztalható, akkor én nem érem be a hamisítvánnyal, nem érem be a látszattal. A gondolatmenetnek az a summája számra, hogy hogyan tekintek a testvéremre. Ki nekem a másik? Az én testvérem az a személy nekem, akire szükségem van, akivel kapcsolatban el tudom mondani azt, amit a Zsoltáríró mond, hogy íme mi gyönyörűséges, amikor együtt lakoznak az atyafiak. Ez is egy kijelentés a Bibliából. Ez is egy ígéret, ha úgy tetszik, hogy Isten szeretné azt megvalósítani, hogy mi gyönyörűségnek gondoljuk azt, amikor találkozunk. És ne annak gondoljuk, hogy amikor azt a szó elhangzik, hogy testvérgyűlés, akkor emberek azt mondják, hogy hát én inkább félek, mert nem tudom, mi lesz. És már nem a gyönyörűség, már nem az beszélt bennünket, hogy de jó, együtt lehetünk, hanem hogy jaj, mi fog történni. És én azt gondolom, hogy Isten azt szeretné, hogy ne frusztráljuk egymást, hogy ne féljünk egymástól, hogy ne tartsunk egymástól. És nyilván nem azt akarom mondani, hogy itt csak ez van. De vannak ilyen helyzetek is, ilyen esetek is. Hanem, hogy ebből tudjunk fejlődni, tudjunk épülni, tudjunk megszentelődni ebben is. Mert szükség van rá. És azon gondolkodtam, hogy ha ez nem valósul meg, akkor ez kinek a felelőssége? Mert nem Istené. Ő azt mondja, hogy Krisztusban mindennek helye van, és ezek Krisztusban megvalósulnak. És én elsősorban a saját felelősségemmel tudok gondolkodni, testvérek, ahogy nektek is a sajátotokban kell. Én azt gondolom. Ez az Isten előtti felelősségem nekem is, nektek is. Én sérült emberekkel dolgozom a hétköznapokon is. Olyan sérült emberekkel, akik a halál torkából jönnek be Nágocsra segítséget kérni. Nekem halt már meg kliensem. Nem egy, nem kettő. Követtem el hibákat. És hogyha egy utcaseprő követel egy hibát, és egy utcaszakasz nincsen jól felsöpörve, abból is lehet probléma. Ugye? Megcsúszott egy kerék. És lehet, hogy ha tiszta az út, akkor nincs ilyen probléma. De ha egy sebész követel hibát, akkor az lehet, hogy halálos lesz. Ha egy lelki gondozó követel hibát, rossz tanácsokat ad, akkor lehet, hogy annak rossz következményei lesznek. Nekem halt meg tavaly májusban olyan barátom, akit én készítettem fel a kerességre. És megölte magát. Tudjátok, kiről van szó többen is. Szerintetek milyen ilyenkor szembesülni azzal, hogy mi az én felelősségem? Hol vagyok? Hol vagyok én abban, hogy esetleg egy testvérem szenved? Mellettem? Akár itt Siófokon. Látom a felelősségemet abban, hogy mit tehetnék a másikért. Nekem fájdalmas szembesülni a saját hibáimmal. De mivel 8-10-12 emberért vállaltam felelősséget Nágocson, bármikor bárki úgy dönt, hogy elmegy, mert sokan elmennek, nem csinálják végig a programot, és közülük többen meghalnak. Az első kérdés az, amit fel szoktam tenni, hogy mi az én felelősségem? Mit tehetnék másként, hogy ez ne ismétlődjön meg? Mit tehetnék jobban? Mi az, amit beláthatok, megbánhatok, elrendezhetek? Mert nem akarom, hogy miattam bárki is szenvedjen, hogy miattam bárki is sérüljön. Az elsődleges felelősségem nekem a fiamért van. Mind a kettőért. És a feleségemért. És azért, hogy amit teszek és mondok, azért tudjam vállalni a felelősséget. Aztán vannak felelősségem, amiket hordoznom kell. Nem mindig örömmel, hogy őszinte legyek, de hordoznom kell, és meg is kapom testvérektől, hogy neked felelősséged van. És azt mondom, hogy igen. Most már felelősségem van értetek is. Beellátok problémákba. Amikben nem feltétlenül szívesen láttam volna bele, de beellátok, és van felelősségem. És azt mondjátok, hogy felelősséged van, azt kell mondanom, hogy igen, van. És követtem el hibákat, amiért bocsánatkéréssel tartoztam, és meg is szeretném fogalmazni a jövőben is, hogyha valamit láttok. Igénylem, hogy szembesítsetek. De igényeljetek-e ti is azt, hogy lássatok a saját felelősségeteket. Igényeljetek-e a tükröket, amiket testvére tudnak elétek tartani, és akarjátok-e vállalni azt, hogy én arra akarok felbuzdulni, amit Pál apostol és az ige megígér, hogy Krisztusban helye van mindannak, amitől egy közösség élővé, gyümölcsözővé és Istent megdicsőítő közösségé válhat.
És olyan rossz látni azt, amikor ott a megoldás. A közvetlen közelünkben is valaki nem kér belőle. Képzeljétek el, hogy van egy olyan kliensünk, nevet nem mondok, csak a körülményeit. Van egy olyan jó ember, 40 év fölött van már, jócskán. Hozzánk jött segítséget kérni, alkoholbeteg emberről van szó. Eddig az életében 9 évet ült börtönbe, igazán saját olyan tisztességes munkája, amire azt mondanánk, hogy na, ez olyan munka, amit én is szívesen vállalnék. Volt ő kidobó ember, volt, hogy valaki úgy megvert, hogy ezért csukták le, mert majdnem meghalt. Volt ő pénzbeszedő, ment baseballütőkkel és láncfűrésszel behajtani a pénzt. Futtatott embereket, lányokat, tehát hogy a legcsúnyabb munkákat végezte. És oda jön terápiára hozzánk egy kemény ember, aki megszokta azt, hogy ő letérdeltet embereket, ha úgy tetszik, és nem ő fog segítséget kérni. És én tudom, hogy neki mi lenne a jó. Tudom, hogy belül tele van szorongásra félelem, és kifelé keménykedik. És tudom azt, hogy mi van az életében, mi van a hátterében, hogy most is a fia, akinek ő adott rossz példát, abból él, hogy drogot árul. És tanább, amikor mondtuk neki, hogy nézd, mi szeretnénk segíteni, de a segítség most az, hogy egy darabig még a fiadat nem hívhatott fel, amíg nem látjuk tisztán, hogy milyen hatással van rád, mert visszarendezhet. Az az első kérdése, nagy felhangon, akkor mikor mehetek el? És nehéz volt beláttatni vele azt, hogy rossz döntésre készül. Éreztük a felelősségünket, hogy nekünk segítenünk kell valakinek, és úgy tudunk segíteni, hogyha távol tudjuk tartani olyan hatásoktól, amik őt megmérgezik. Az én felelősségem most az, hogy itt állatok előttetek, hogy elmondom, hogy testvérek, vannak olyan hatások, vannak olyan folyamatok, amiktől távol kell magatokat tartani. Mert ha beengeditek azt a gondolkodást, azt a szellemiséget, amit a Biblia nem támogat, annak olyan következményei lesznek, hogy ahogy egy alkoholbeteg leépül, ez a közösség is sérülhet. És ha beengedjük azt, amit a Biblia mond, amit Isten szeretne az életben valóságossá tenni, akkor épülni, fejlődni, változni, szépülni fogunk. És nagyon gyakran Sátánnak pont ez a legeltökéltebb célja, hogy a látásunkat tudja befolyásolni, hogy másként nézzünk a testvéreinkre, ahogy Isten néz ránk. Például alapvető gyakorlati a szempont, de mégis szerintem jó szempont. Látom-e a másikban a jót? Azt, amiben különb nálam. Azt, amiért nekem szükségem van rá. Vannak emberek, akik engem sokszor frusztrálnak, és ilyenkor megpróbálom azt megvizsgálni, hogy mit tanulhatok tőle. Milyen talentum van, amit a Jóisten neki adott, amitől ez az ember különleges, értékes, egyedi. Ami, hogyha én kapcsolatba kerülök vele, az én életemet is teljesebbé, szebbé teheti. Ha nem látom benne a jót, vagy ha nem akarom látni benne a jót, az is lehet már egy állapot. De azt gondolom, hogy szükségem lehet a másiknak a rossz tulajdonságaira is, mert ez is meg tud engem edzeni. Találtam egy nagyon szép Ellen White gondolatot a bizonságtételek második kötetében. Szeretném veletek megosztani. Az igazi szeretet az alfejezetnek a címe a 133. oldalon. Ajánlom figyelmetekbe, tehát második kötet 133. oldal. Ezt írja Ellen White. Az apró dolgok árulják el a szív valódi állapotát. Apró figyelmességek az élet számos jelentéktelen eseményei és a szívből fakadó előzékenység építik fel, mint megannyi tégla a boldogságot. Apró dolgok. És a nyájas, bátorító, szeretetteljes szavak elhanyagolása az élet apró előzékenységeinek mellőzése rakják elviselhetetlen teherré össze a boldogtalanság életét. Végül mindannyian rájövünk majd, hogy a mennyei feljegyzés oroszlán része a körülöttünk élők javára és boldogságuk javára tett lemondásból áll. Szép gondolat, nem? Azt mondja, hogy apró dolgok, apró kis építőkövek, apró cselekedetek, apró gesztusok, ezekből áll össze az, amit Isten szeretne az életünkben valósággá tenni. És hogyha ezek nincsenek, akkor az ember egyre nehezebben,
egyre inkább szenvedve, egyre csüggettebben éli meg a boldogtalanságnak az életét. És azt írja Ellen White, hogy végül majd rájövünk, hogy ez igazán fontos, és ezt jelzik fel rólunk a mennyben. Ezeket az apró dolgokat, nem a nagy heroikus cselekedeteinket. Mert ezekből áll össze minden. És azt mondja, hogy a körülöttünk élők javára, tehát lemondásokból áll mindez. És annyit szeretem volna mondani, nem egy nagy mondat lesz, de mégis aláhúzom. A körülöttünk élők azok, akik körülöttünk élnek. Mondom egy egyszerű mondat. Akik ott élnek mellettünk. Akikkel találkozunk szombatról szombatra is, itt a gyülekezetben. Akikkel egy fedelet, vagy egy fedél alatt lakozunk. És ezek az emberek azok, akiket néha nem olyan könnyű szeretni. És ahol a mi természetünk is felszínre jön, ugye? És ezek azok az iskolák, amiben Isten újból és újból beírat, ugyanazok a konfliktusok újra teremtődnek, ugyanazok a nehézségek újból és újból ott vannak. És ilyenkor ott a kérdés, hogy tudok, akarok-e letérdelni, imádkozni vagy nem. Most épp egy krízisben van mellettem egy házaspár. 13 éve házasok, és krízisben vannak. És ugyanazokat a köröket futották 13 évig. És látszólag minden rendben volt, aztán utána kiderül, hogy mégsem. És ilyenkor tényleg az a nagy kérdés, hogy mit lehet tenni? Hogyan lehet újra alapozni? Egy olyan helyzetben, ahol sok minden elromlott, akár közöttetek is. Lehet-e új utakat indítani? Hát hogy ne lehetne? Rengeteg bátorítás szól nekünk. Azt mondja Pál apostol, hogy helyezzem a másikat önmagam elé. Tartsam különbnek őt. Lássam meg azt, hogy hogyan és miért épülhetek általa. Ez nem könnyű. Ez egy ígéret, ha úgy tetszik, ez egy kérés, ha úgy tetszik, ez egy felhívás, ha úgy tetszik. És sokszor lehet, hogy a valóság más mond, és csak hitben tudok belekapaszkodni ebbe. Hogyha ezt megteszem, ha az útra rálépek, annak lesz változása, annak lesz következménye. Tudom-e úgy fogadni a testvéremet, hogy lehetőséget látok benne? És azért fontos ez a kérdés, mert Krisztus csak itt tud ránk tekinteni. Sehogy máshogy. Amíg élek, amíg lélegzem, és amíg kegyelem alatt vagyok, addig ott a lehetőség a változásra. Tudjuk, van olyan ígéret a Bibliában, hogy lesz, amikor az a kegyelem idő lejár. És lehet, hogy vannak egyesek, akik már megfordíthatatlanok. De ezt nekem kell eldönteni, és az a jó. Én bízhatok abban, hogy akit látok, aki mellettem van, az Isten kegyelme alatt van. És ha Isten kegyelméből élteti és szereti őt, akkor nekem is kötelességem. Persze lehet, hogy nekem ezt tanulnom kell, nem vagyok Isten. De ez nem egy olyan feladat, amire azt mondja Isten, hogy ez választható. Ha akarod, szereted, ha nem akarod, nem szereted. Ha nem megy, akkor hagyd abba. Ilyen valamikor nem megy, de nem azt mondja Isten, hogy akkor gyűlöld, utáld, elkerüld, vagy bántsad. Hanem, hogy akkor lehet harcolni, lehet küzdeni. Ez egy nemes harc, azt mondja Pál apostol is. És nyilván az is biztos, ezt törvényszerűség is megtapasztaltam, hogy minél távolabb vagyok valakitől, minél inkább van egy feszültség bennem felé, amit nem tudok vele megbeszélni, annál könnyebben rögzülnek a feszültségek. És minél közelebb vagyok hozzá, minél több lehetőségünk van arra, hogy kapcsolódjunk, annál inkább oldódnak ezek a feszültségek. Itt fölmerült a héten is, hogy jön együtt ablakot tisztítani, milyen jobb volt együtt pucolni a házat, és milyen jó az, amikor megszépül valami így kívülről, ahogy ez az épület megszépült, nem? Ahogy jó ide bejönni. De ez az épület. És a másik fontos dolog az pedig a légkör. Az, amit Pál apostol is mond, hogy ha Krisztusban vagyunk, akkor ezek nélkül nincs igazi közösség. Én arra gondolkodtam, hogy ha engem zavar valami a másikban, akkor mit szoktam tenni? És azokat a törvényszerűségeket szeretném átgondolni veletek a hátralévő rövid időben, amik a zsákutcák, és amire Isten bátorít. Az egyik zsákutca, semmi jót nem fogok mondani, de nagyon emberi, és nagyon valóságos sajnos az, amit megfigyeltem magamon is. Az egyik probléma az lehet, hogyha valakivel konfliktusom van, hogy nem merem vele megbeszélni.
emberek hozzá menni. Pedig a Bibliának elnézés van elég határozott kijelentés, hogy mit csináljuk akkor, hogyha valakivel kapcsolatban valamilyen problémánk van. Menjek el és vegyem meg négy szem közt, ugye? Vagy, hogyha tudom, hogy valakinek problémája van velem, akkor mit csináljak? Hagyjam ott az oltáron az ajándékomat, ugye? És menjek el békéjek meg az atyám fiával. Tegyem meg, ami rajtam áll. Határozott, egyértelmű kijelentések, ugye? Ezt kéne, vagy ezt kell tenni. De én megfigyeltem, hogy vannak olyan emberek, akik felé ez nehezebben megy. Például nem merem megmondani. Ennek több oka is lehet. Félek a reakcióitól. Félek attól, hogy indulatos lesz. Félek attól, van ilyen ember az életemben, akivel azért tudok nehezen beszélni, mert tudom, hogy elkezdett neki mondani valamit, és aztán lyukat fog beszélni a hasamba. És nem tudom vele megbeszélni, mindig lesz egy ellenérv, mindig lesz egy másik oldal. Valakivel levelezni próbáltam. Nem egy, nem két, nem három, nem négy levelet váltottam, és amikor tudom, hogy az érvemben lesz egy ellenérv, és nem tudom kommunikálni, azt mondom, hogy nem érdemes. De az egyik csatorna bedugul. Akkor keresetek-e másikat? Azt mondom, hogy igen. Mindig van lehetőség arra is, hogyha imádkozom, és nekem fontos a másik, akkor meg fogom találni a hozzávezető útat. De ehhez kellenek a térdeink is. Ehhez kevés az, hogy most jobban akarom, vagy mozgósítom a saját erőforrásaimat. Ez önmagában nem fog menni. És persze, hogyha van egy ilyen személy, van egy ilyen dominánsabb személy, aki felé ez nem megy, mi fog történni befelé? Jönnek a görcsök, jön a feszültség, ami lehet, hogy másokon csattan, rossz irányba. Mi azt szoktuk mondani a rehabon, hogy az ilyen emberek nekünk a nagy tanítómestereink. A nehéz emberek. Mert sokat tanulhatunk tőlük. Például alázatot. Például türelmet. Például küzdeni akarást. Például szeretetet. Figyelmet. És egy sor olyan dolgot, amit az ilyen nehezebb emberek nélkül nem vetnénk észre, nem tanulnánk meg. Vehetjük ezt is Isten kezéből, ha akarjuk. Vagy elutasíthatjuk. De a testvérem, az, akit Isten oda tett mellém az adott gyülekezetben, az adott családban, az adott munkahelyen, ezek az emberek, ezek a személyek, én azt gondolom, hogy megkerülhetőek, vagy félretehetőek, de lehet, hogy mi leszünk szegényebbek ezáltal. És lehet, hogy észre sem vesszük. A másik lehetőség, illetve az ebből fakadó következmény, nem tudok valakivel beszélni. Vagy a csatornáink, amik eddig működtek, tönkrementek, és nem látok új lehetőséget, de ott van a fájdalom bennem, egy kézzelfekvő lehetőség az, hogy megbeszélem valakivel. Megbeszélni valakivel persze úgy is lehet, hogy én annyira vágyom arra, hogy ez a helyzet javuljon, imádkozzunk, kérlek, küzdjél velem, mert tehetetlennek érzem magam, szeretnék javulni, szeretnék változni, szeretném megoldani a problémát, nem tudom. Ez egy jó küzdelem, ugye? De lehet úgy is, hogy megbeszéljük, hogy mi a másiknak a hibája, a problémája, hogy miért nem lehet vele közösséget vállalni, hogy miért problémás az ő személye. És lehet, hogy nem veszük észre, de már egy olyan ösvényen járunk, ami nem vezet előre. Emlékeztek, meséltem erről a bizonyos alkoholbetegről, aki 9 évet ült börtönben, és egy kemény ember. A héten volt egy játék, amit játszottam velük, időzélesen játszottam. Tanuljuk, hogy hogyan lehet egészségesen kommunikálni. És az volt a játék, hogy azt mondtam az egyiknek, hogy menjen ki, mi pedig beszélgettünk. Az volt a feladat, hogy mindenki gyűjtsön össze egy jó tapasztalatot az illetőről. Egy olyan dolgot, ami számára pozitív volt az illetővel kapcsolatosan. És amikor megvolt mindenkinek egy tapasztalat, ami konkrét volt és gyakorlat és megfogható, utána behívtuk az illetőt és azt mondtuk, hogy üljön le háttal a csapatnak. Nem tudom, kilátott, én a szüleim révén otthon laktam egy darabig, láttam ilyen Mónika vagy Balázs sókat, ahol ilyen paraván mögött ültek emberek. És nem látták. Na és ez volt a játék, hogy ő leült háttal, és pozitív pletykát kellett végighallgatnia. Te képzeld el, ez az ember ilyen. Én meg ezt a jót is tapasztaltam róla, meg azt a jót is. Képzeld el. És ez a kemény ember ott ült és hallgatta, hogy ki elmondott róla egy szép dolgot, amiért hálás vagy, amiért örül. És az ember, aki előtte semmilyen érzelmet nem mutatott meg, majdnem elbőgte magát. Megfordult, és az a nagy kemény ember elcsukló hanggal
beszélt, amikor kérdeztük, hogy milyen érzés volt ez. És mondta, hogy engem nem szoktak dicsérni. Én ezt nem szoktam meg. Azt mondtam meg, hogy ütnek, vágnak. Intézetis gyerek voltam, meg ilyen gyerek voltam, meg olyan problémás ember. Engem inkább baseballütővel szeretgettek, nem ezekkel a kedves szavakkal. És hogy elgondolkodtam, milyen lenne, azt mondanánk, hogy játszunk egy ilyet itt is. Küldjük ki, mit tudom én, az Évát, vagy a Zsuzsát, vagy a Zsoltot, vagy bárkit, és beszéljük meg, hogy mi az, ami tetszik nekünk benne, amiért hálásak vagyunk neki. Aztán hívjuk be úgy, hogy forduljon a sarok felé, és mondjuk el, úgy, hogy hallja ő is. Azt mondom, hogy lehet, hogy sokat leddítene. Persze, hogy én mindig kitalálok valami módszert, amit elmondok, hogy csináljunk valamit testvérek, de nem azért mondom ezeket, mert én módszerekben látom a megoldást, hanem azért, mert én idealista vagyok. Én hinni akarok abban, amit az ige megígér, hogy igenis kell találnunk egymáshoz csatornákat, kell találnunk egymáshoz lehetőségeket, hogy ez a közösség egy még épülőbb, egy még szentebb hely legyen, ahol Isten úgy tud lakozni, és úgy tudja megáldani ezeket az embereket is, akik ide bejönnek, ami egyedülálló. Ami emberek azt mondják, hogy itt olyan szeretet van az igazság mellett, ami itt sehol nem tapasztalható. És én ezért járok ide. Nekem ez nagyon sokat jelent. A feddéssel kapcsolatban, ugye amit itt azért mond Pál apostol, hogy szeretetből való helyreigazítás, és itt nagyon jó, hogy ott van ez a szeretetből való. Én sokszor gondolkodom azon, hogy hogyan feddem a gyermekem. Amikor a gyermekem feddem, akkor is könnyű elszállni néha, hogyha ott az indulat bennem. De nyilván az a célom, hogy ő változzon, nem? A gyermekét jó esetben mindenki szereti. És amikor fedd is, vagy rosszul fedd is, ott van benne az, hogy azt szeretné, a legjobbat szeretné számára. A legtökéletesebbet, a legszebbet. És hogy ez az egymás különbnek tartsuk, és így fedjük el, ez is nagyon fontos, én azt gondolom. Én azt hiszem, hogy mindig az a bibliai modell, ha már említettem, hogy a Máté 18-at, meg a hegyi beszéd idevágó részét, hogyha valakit feddeni akarok, nézzem meg, hogy van-e nekem részem a kettőnk konfliktusába. Van olyan dolog, amiért nekem kell hozzámennem, és megkérdezem tőle, hogy ne esztelsz rám valamiért. Ha igen, miért? Vagy tudom azt mondani, hogy igen, nekem ő nehéz ember, de veszem a bátorságot, mert az ige azt mondja, hogy menjek el hozzá, és hogyha látok valamit, ami nem helyes, akkor mondjam el neki személyesen. Legyen hitem arra, hogy ez az én feladatom. Ne a másik esetleges válaszreakciójától féljek, hanem legyen az én lelkemben rend, és menjek el, és tegyem meg, amit én tehetek. Ha másik nem fogadja el, az legyen az ő felelőssége. Jézus olyan szép példát adott erre nekünk is, hogy mi sokszor azt mondjuk, legalábbis én hallok többször is, meg én is kimondtam már ilyet, hogy azért nem indulok el egy ilyen úton, mert a másik bántani fog, mert a másik vagdalkozni fog, mert a másik meg fog bántani, és én ezt már nem bírom. De szerintem ez baj, testvérek. Nem azt gondolom, hogy mindenkinek szuper terminátornak kell lenni, és bírnia kell minden ütést, minden vágást, minden szúrást. De nézzük Krisztus példáját. Hát ha valakit bántottak, ha valakit megvetettek, ha valakinek kellett nehézségekkel szembenézni, akkor neki igen. És nekem az a megdöbbentő nem az, hogy mennyit kapott, hanem az, hogy tudta a szolgálatát örömmel végezni. Őt ezek nem terhelték le. És nem azért nem terhelték, mert hogy ő kevesebbet kapott, mint bárki más, ő többet kapott. De megvolt az a fajta békesség, az a fajta kapocs Isten is közte, hogy tudta, hogy ami neki nem rész, azért neki nem kell rosszul éreznie magát. És ezt sokszor hiányolom akkor, amikor elkezdünk panaszkodni, hogy ez vagy az hogyan bántott engem. Szoktuk idézni azt a gondolatot, hogy akinek igaza van, az megengedheti magának azt, hogy ismeritek, ugye? Hogy ne veszítse el a türelmét, hogy ne veszítse el a fejét. Akinek meg nincs igaza, az meg nem engedheti magának, hogy háborogjon. Ha tudom, hogy Isten mellettem van, ha tudom, hogy Isten szeret engem, ha tudom, hogy amit teszek, esetleg az, hogy elmegyek és beszélgetek valakivel, vagy kiállok egy erkölcsi elv mellett, akkor az Isten ott van mellettem, akkor nekem nem kell a másik reakciótól függenem. És nem kell, hogy megkeseredjek a másikkal szemben akkor, hogyha az én lelkemben, az én szívemben rend van. Ha Krisztusban tudom ezt megtenni.
A baj akkor, amikor nem Krisztusban teszem, hanem emberi indulatokból, az igazságérzetemből fakadóan, a másik iránti nem egészséges lojalitás vezet, vagy elfogultság, vagy bármi más, annyi rossz motiváció van, amiket szeretne leleplezni Krisztus, azt mondani, hogy nem. Neked nem ez a kötelességed. Nekem eszembe jut erről az, amikor a munkahelyemen, ahol alkoholbetegekkel dolgozunk, van egy munkatársi csapat. És eljutottunk oda a munkatársi közösségünkben, hogy én kimondtam azt, hogy nem tudok ezekkel az emberekkel tovább együtt dolgozni. Ilyen érzésem mindenkinek volt már, ugye? Nem tudok ebben a családrészben, nem tudok ebben a munkatársi közegben, nem tudok ebben a testvéri közegben tovább működni. Ez egy érzés. De volt egy döntésem is, elmondtam nekik is, hogy veletek nem tudok együtt dolgozni, nélkületek pedig nem akarok, mert szükségem van rátok. Szükségem van a másik másságára, a másik másként való látására, a másik talentumaira, mert nélküle szegényebb vagyok. És én így akarok tekinteni rátok is, mindenkire. És ez nem könnyű. Ez gyakran harc. De nemes harc. Nem tudom, láttatok egy filmet, nem tudom mi a magyar címe, Jack Lemmon játszik benne. Leckék az életről az a címe, nem tudom ki látta, most eszembe jutott. Egy haldokló professzort játszik benne a főhős, aki számvetést csinál az élete végén, és egy volt tanítványa látogatja meg keddi napokon. És van egy mondat a filmben, ami szentimentálisan hangzik, de hogyha valaki a filmet megnézi, akkor érteni fog, hogy miért mondja. Ott azt mondja a főhős, hogy szeretnünk kell egymást, vagy meghalunk. Szerintem ez egy jó mondat. Szeretnünk kell egymást, vagy meghalunk. Ha úgy tetszik, ez egy parancs, ha úgy tetszik, ez egy lehetőség, ha úgy tetszik, ez egy kiváltság, amit tanulhatunk, amit együtt küzdhetünk. És én azt mondtam, hogy amikor hagyjuk, hogy felnövekedjen egymással szemben az elnézés, a feszültség, a neheztelés, a szorongás, akkor elfelejtjük azt, hogy milyen pozitív élményeink is vannak a másikkal. Amiért nekem kedves az a másik. Vagy amikor megmelengette a szívemet egy cselekedete, egy gesztusa, egy konkrét kijelentése, vagy bármi, amit tett, akkor tudnánk ilyeneket. Amikor jönnek a feszültségek, a félreértések, akkor ezekről megfeledkezünk. Isten azt akarja, hiszem, ez alapján, az ige alapján, amit felolvastam, hogy mi legyünk eszközök a kezében arra, hogy tudjunk szeretettel inteni, bátorítani, együtt érezni, irgalmasnak lenni. És milyen fantasztikus dolog, amikor azt érezhetem, hogy Isten kezében eszköz vagyok. Amikor nem másnak kell eszköznek lenni az én életemben, hogy segítsen nekem rendezni egy konfliktust, hanem amikor én vagyok eszköz a másik életében arra, hogy a konfliktus, ami közte meg valaki között van, az oldódjon, az rendeződjön. Hogy a feszültségek kisimuljanak. Hogy olyan helyé válhassunk, amire azt mondja Zsoltáros, hogy így gyönyörűséges lenni. Én azt szeretném zárásul mondani, mert délmúlott 5 perccel, és megígértem, hogy nem beszélek sokat, hogy nem mondjunk le erről. Arra szeretnélek bátorítani titeket, és lelkesíteni titeket, hogy én nem szeretnék. És hogy amíg az ige áll, és az ige szava igaz, addig nem mondhatunk le erről. Ez nem a mi hatáskörünk. A mi hatáskörünk az, hogy elfogadjuk-e, hogy ez egy olyan ígéret, amivel belekapaszkodhatunk, és megélhetjük. Én ezt kívánom nektek teljes szívemből. Amen.